kellemes szép estét! Ez itt a Pikket. A MOLPIK Szeged és a Szeged TV közös havonta megjelenő magazin műsora. Nézzük a mai étlapot! Új sportág, régi lendület. A PIK Szeged egykori kiváló balszélsője Berta Robert fallabdázik és a tévéből szurkol régi csapatának. Fekete Bálint a jövő és a jelen reménysége. A 20 esztendős balkezes átlövő hosszú távon is a PIK erőssége lenne. Régi márka, új autók. A MOL PIK Szeged játékosai és a stáb új gépjármű flottát kapott. Mezőkövesd és Dunajváros után Szegeden lelt otthon a Zubai Szabolcs, a PIK csupaszív kapitánya itt képzeli el a jövőjét. Ez tehát a mai menü, kezdődjön a PIKKED! Több mint egy évtizeden keresztül volt a PIK Szeged meghatározó játékosa a jobb szélen Berta Robert. A korábbi 35-szörös válogatott kézlabdázó 2007-ben a bajnoki cím után távozott a csapattól, majd 5 éven keresztül Kecskeméten szerepelt, most pedig az MB2-es Kiskunfélegyháza színeiben az utolsó szezonját tölti. Effektíve kézlabdázásban már nagyon rég vettem részt, de a fizikai részét azt megoldom, hogy most a falad a pályán már. Hát persze érződik, az izületeim, az izmaimban nem úgy regenerálódnak, sokkal nehezebb ugyanazt a fordulatszámot elérnem, mint az 5-10 évvel. Félegyházán még küzdök az elemekkel MB2-ben. Terveim szerint az utolsó éven, ugye én sem fiatalodom, az üzületeim már nekem is azért jelzik, hogy lassan itt a vége. Aztán meg hát a teret át kell adni a fiataloknak most már egyértelműen. Robi egyike azoknak a játékosoknak, akik az 1996-os és a 2007-es bajnokcsapatban is szerepeltek. Az én karrierem, vagy pályafutásom itt Szegeden egy egész szép keretbe lefoglalva, ugye én abban az időben kerültem az első csapat környékére, ifjú titánként, amikor a Skalicki féle bajnoki címet elhódította a csapat. Aztán utána volt egy kis, hogy mondjam, éreméség, illetve hát mindig csak ugye a dobogó alja, közepe széle. Aztán sikerült Magyar Kupát nyernünk, és hát 2007-ben ugye akkor már aktív résztvevőjeként, úgy mondjam, standard játékosként ugye el tudtuk hódítani ismét a bajnoki címet, és ott fejeződött be egy Szegeden nekem a pályafutásom. A bajnoki cím mérkőzés, amit itt játszottunk Szegeden, az mindenféleképp. Hát igazából azok a mérkőzések, amikor valamit elértünk, tehát a Magyar Kupa győzelemnek a döntője Pécsen. Ezek azért megmaradnak, amikor Veszprémbe tudtunk nyerni hetesekkel, tehát ezek olyan impulzusok voltak, amik az úgy beleégnek az emberbe. Vége az egy kicsit kurta, furcsára sikeredett. Most erről panaszkodni, vagy bármit olyat mondani teljesen fölösleges is, mert ez így sikerült, aztán ott van egy kis hiányérzetem a története kapcsolatban, de úgy összességében azt gondolom, hogy nagyon sok szép élmény kaptam. A múlttal már nem szeretne foglalkozni. A szegedi évek után Kecskemétre igazolt levezetni, aztán végül a B csoportos bajnokként újra élvonalbeli játékos lett, sőt 2011-ben 6. helyen végeztek az NB1-ben. Berta Robert életében fontos szerepet játszik most már egy másik sportág, a fallabda is. A Relaxo igazolt játékosa. Teljesen véletlen folytán került így nálam képbe a fallabda. Mikor én a Szegedet elhagytam a bajnoki cím megnyerése után, egy ilyen rekreációs sportágnak indult ez a történet, aztán igazából egy ilyen szerelem lett belőle, amiben aztán még jobban belegabajodtam, mert most már oktatással is foglalkozom. Magyar ranglistán most jelen pillanatban a 100. környékén vagyok. Túl sok versenyre nem jutok el, elég sok irányú elfoglaltságom van a maga a falada mellett is, de azért egy pár versenyre azért el szoktuk látogatni. For a better day. Maga a mozgáskultúrája a fallabdának nagyon hasonlít a kézilabdájához. Tehát gyakorlatilag azt a részét, azt nagyon könnyen sajátítottam el.
A taktikája, a meccs taktikája, a stratégiája az egy kicsit különbözik, de mégsem. Igazából itt a nehézség az egyéni sportnak az, hogy nincs támaszkodni kire. A szépség meg az, hogy ha én jobb vagyok az ellenfelemnél, akkor meg nem húz vissza senki. Tehát minden, megvan az éremnek mind a két oldala, ugyanúgy itt is. Azt gondolom, hogy nincs olyan nagy különbség sport és sport között. Igazából mindig az eszköz más, de maga a filozófia, a sportág szeretete, a győzni akarás, a kitartás, ez mindenhol ugyanaz. A korábbi közönség kedvenc két gyermek büszke édesapja. 10 éves fiam judózik és vallabdázik, 8 éves lányom pedig hip-hop táncol és cselgácsozik mellette, úgyhogy kitölti napjaikat nekik is a sport. A kézlabdát még nem emlegették, aztán majd, hogyha véletlen valamelyiknek eszébe jött, akkor ez egy másik történet lesz, de igazából nekem csak az a fontos, hogy egészségesen élnek, meg sportoljanak. Robi azt is elárulta, hogy a Dragan Djukić vezette csapatban szeretett a legjobban játszani, akkor volt a legjobb formában. A szerb szakember alapemberként számított rá. A legkedvesebb játszótársak közül nehéz is bárkit kiemelnie. Kotor Mátélával nagyon szerettem például játszani. Nagyon nagyra tartom, mint játékos, nagyon nagyra tartom, mint embert. Nagyon sokat tud a játékról. Idősebb korosztály is nálam, nagyon sokat tanultam is tőle. Válogatottban is voltunk együtt. Tehát például ő igazából az egyik, aki ilyen lövő párom volt, és ővel szerettem nagyon játszani. Robi a fallabda mellett újra szerepet vállalt a térség kézlabda életében, hisz a Nemzeti Kézlabda Akadémia Szegedi Regionális Központjának vezetői menedzsereként számítanak rá a jövőben. A PIK-nek azonban továbbra is van hely a szívében. A PIK mérkőzése az egy elég, hogy mondjam, emocionális sarokkő az életemben, mert én a PIK mérkőzéseket azóta sem tudom olyan objektíven kívülállóként nézni, mint bármelyik más csapat kézlabda mérkőzését, úgyhogy ezeket a mérkőzéseket inkább otthon tévéből, ahol el tudom kapcsolni, szoktam nézni. De persze azért egy évben 2-3 mérkőzés mindig kijutok. Az egyik lehető legtöbbet emocionálisan a szurkolótól kaptam pályafutásom alatt is, és érdekes módon lehet, hogy az miatt, hogy én szegedi is vagyok, de a mai napig érzem ugyanazt az ismertséget, ugyanazt a szeretet, ami a szurkolói berkekben találkozva velem felém árad. Úgyhogy ez mit sem kopott, én ezzel nagyon csodálkozok, mert én fel voltam erre készülve, hogy ugye az embert elejti ez a úgymond szociális háló, amiben vagyunk így az élsport alatt, de érdekes módon nem. Tehát a mai napig oda jönnek hozzám szurkolók, megismernek, beszélgetünk, tehát abszolút, de számomra is hihetetlen módon megmaradt ez a szurkolói szeretet. Esztendős Fekete Bálint már az 5. idényét kezdi meg Szegeden. A korosztályos válogatott jobbátlövő a pályafutását úgy kígyóson kezdte, majd 2010-ben Békésre szerződött. A sportos családban nevelkedő Bálint 16 éves volt, amikor a PIK-hez került. Az én keresztapám Fekete László, hogy a 96-os bajnok PIK-Szeged csapattagja volt. Hát ugye a családban először a kézlabdáztak, szóval meg volt az alap. Első kézlabdás élményem az, hogy apukám meccsére jártam ki. Utána körülbelül általános iskola 4. osztályba kezdtem el kézilabdázni, előtte futballoztam, de akkor már bátyám is kézilabdázott. Ő gyakran piszkált, hogy minek focizok, miért nem megyek már én is kézilabdázni. Ennek engedtem és elmentem egy edzésre. Sokáig, 5 éven keresztül. Ő sokat tanított nekem. Az általános iskola után Békésen folytattam a pályafutásom. Ott a szezon felénél felkerültem a felnőtt csapatba, és a Mohácsi RP segített abban, hogy ide Szegedre kerülhessek. Ő beszélt
és Kavicz Krásztól, hogy itt van egy fiatal balkezes gyerek, és így kerültem aztán Szegedre. A 15-ös MESZT megkapó fiatal már 2011. szeptemberében oda került a felnőtt kerethez, Skalicki László látott benne fantáziát. Az egyik nagy élménye is az első szezonjához kapcsolódik. Szegeden az első évben bemutatkozhattam a Bajnokok Ligájában 16 évesen. Akkor is egy ilyen sérülés miatt tudtam oda kerülni a jobb szélre, és akkor Kopenhágának tudtam lőni egy gólt. Arra szívesen emlékszek vissza. A tehetséges jobb átlövő az NBA-ben az első gólját a Csurgó ellen szerezte 2012 tavaszán, és ekkor még mindig csak 17 éves volt. De amikor elkezdtem, akkor még Nagy László Barcelonában játszott. Az ő játékát figyeltem, Kirill Lazarov. Hát mindenki, aki a jobb átlövő pozícióban játszik, azért megnézem az ő játékokat. Szegeden már évek óta Balogh Zsolt és Ancsin Gábor mellett játszhat ezen a poszton. Figyelem Zsoltjának az egyegyezéseit, ahogy ő cselez Gabinak a lövéseit, szóval mindkettőjüktől tudok tanulni. Bálint hosszú távon is szeretné magát beverekedni a PIK felnőtt csapatába, címeket nyerni az együttessel, valamint célja a felnőtt válogatottság. Juan Carlos Pastor vezetőedző ebben a szezonban több lehetőséget is ad a fiataloknak, így Bálint is szinte az összes bajnokin szóhoz jutott, igaz, nem az eredeti posztján. Sajnos sérülések miatt oda tudtam kerülni a jobb szélre, de a sérüléseken túl is látjuk, hogy Vladán Lancsár és Velki Péter mindenki oda tud kerülni jelenleg a csapatba. Sokat, tényleg mi fiatalokban sokat tudunk játszani. Hát eddig úgy érzem, hogy éltem a lehetőségekkel, de majd szeretnék még az átlövő pozícióban is bizonyítani. Rettenetesen sokat segítenek. Ugye, jó, valamikor azért megmondják, hogy hogy kellett volna kicsit durvában, de elmagyarázzák, segítenek, és nagyon jó velük dolgozni. A védekezésben talán a Robertót tudnám kiemelni, Párondót. Ugye, akkor gyakorlatilag a védekezést, akkor én kettesbe védekezek, ő pedig mellettem a szélen is rengeteget segít, de tényleg nem tudnék most így egyet kiemelni, mert mindenki. Rám, Bombás, Nikó, mindenki segít. Bálint tavaly érettségizett, most már egyetemre jár, hiszen fontos számára a tanulás. Az STE GTK gazdálkodás menedzsment szakját végzi levelezőn, a sport és a tanulás mellett nem sok szabad ideje van. Barátnőmmel élek együtt, itt Szegeden. Rápróbálok a kézlabdán túl minél több időt fordítani. Barátokkal találkozok, iszunk egy kávét, beszélgetünk egy jót, de nincs túl sok időm. A 20 évesen is nagyon éretten beszélő sportoló céltudatos, tudja, mit szeretne elérni, és ezért mindent meg is tesz. Bálint abban bízik, hogy ebben a szezonban még tevékenyebb részese lehet a csapat sikereinek. Sokan féltek, amikor a mezőkövetet csak kettővel vertük, megjöttek is, hogy ugye kijátszani az kevés lesz. Bebizonyítottuk, hogy tudunk jobban játszani, tudunk versenyezni bárkivel. Szerintem nagyon jó szezonunk lesz, és mindenki fogunk magunkból adni. Azért az Úrösi Kitorvár, megyünk körbe pacizni, és jó volt Bálint, gratulálok Bálint. Jó kapcsolatom van velük. Szegeden remek közönség van. Ha kijátsz a meccsen, amikor az egész csarnok skandált, hogy még Szegeden engem rázott a hideg. Véget ért az első erőltetett hónap a szeptember, amely során 7 bajnoki mérkőzést játszott a MOL-PIK Szeged együttes, a mérleg pedig 7 győzelem. A Gyöngyös otthonában kezdődött a menetelés, 8 góllal nyertek a Pásztor tanítványok, majd jöttek tovább az újabb meccsek, a Plert, az Egert és a Vác együttesét hazai környezetben múlták felül Zubay Szabolcsék, idegenben pedig a Mezőkövesdet, a Komlót, valamint a Balmazővárost is le tudta győzni az alakulat. Itt pedig a tabella állása 7 mérkőzés után, tehát 7 győzelemmel, 100%-os teljesítménnyel a PIK az élen jelenleg az NB1-ben, a második helyen a Balatonfüred, harmadik helyen pedig már a meglepetésre 2 vereséget szenvedett Csurgó áll, negyedik pedig a Tatabánya, egyetlen csapatnak nincs pontja eddig a bajnokságban, ez pedig a Pler Budapest. Itt pedig már az októberi program, a csapat 5 mérkőzést játszik ebben a hónapban, a Cegléd, az Orosháza, majd jönnek a rangadók, a Füred, a Tatabánya, valamint a Csurgó ellen.
Ebből az öt mérkőzésből hármat az M4 Sporton láthatnak majd, az Orosháza, valamint a Csurgói mérkőzést pedig a Szeged TV közvetíti. On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. Új autóflottát kapott a MOL Pix Szeged. Zubai Szabolcsék néhány napja vehették át a Toyota új modelljeit. Nekem csak pozitív tapasztalatom volt, mind az előzővel, mind az azt megelőzővel. Nagyon jó dolog az, hogy a Toyota ilyen módon támogat minket, és tényleg nagy segítség a mindennapokban, hogy kapunk egy megbízható jó autót. Én nagyon-nagyon szerettem, gyors volt, robbanékony volt, városban is teljesen jól tudtam vele közlekedni. Én a kisebb autót kaptam, most hátsónak a nagyobbat fogom, ugye nekem ez nyáron, és karácsonykor mellőzhetetlen, hogy megyek haza, akkor be tudjak pakolni, és ebbe kényelmesebben el fog férni. De egyébként nagyon-nagyon jó autók voltak, tudtuk azt, hogy ugye két évente van modellcsere, vagy legalábbis meg akkor kapjuk meg az új autókat, úgyhogy igazából már szeptember-augusztus óta mindenki azt kérdezte, hogy mikor kapjuk meg az újakat, hogy lesz, milyenek lesznek, tehát azért érdekelte a csapatot. A Toyota Central Europe az elmúlt 4 év együttműködésének folytatásaként 0 kilométeres személyautókat adott 1+1 éves használatra a csapatnak. Főleg Aurisokat kaptak, ez egy vadonatúj modell, a Toyota Auris 1.2-es turbo motorral szerelt változatait fogják a játékosok használni, a legtöbben. Van Avensis is a flottában, van kisebb autók is, Yaris és Aygo modellek is a flottában. De valóban mindegyik fehér, mindegyiken ezek a szép matricák láthatók, úgyhogy szerintem így a városban járva remélem, hogy minél több Szeged is megcsodálja majd ezeket az autókat. Nagy megtiszteltetés, hogy 2011 óta a világ legnagyobb autó gyártója az a MOL Pix Szeged mögé állt. Azt gondolom, hogy az eredményeink is az elmúlt 4 évben azt igazolják, hogy igyekeztünk megállni a bizalmat. Én korábban egy német automárkát favorizáltam, és 2011-ben ültem először egy Lexusba, és nagyon megszerettem, már nem cserélni. On the upside to a downward spiral, my love for you went viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Eddig ezüst autóval jártak a fiúk, ezüst színűvel, és akkor így egy kicsit úgy rögzült a fejükbe, hogy ők az ezüst csapat. Mi nem szeretnénk, hogy sokáig ezüst csapat legyenek, hanem egy diszkrét arany szint is tettünk a matricákba, hogyha esetleg majd megnézik. Ez csak egy biztatás és utalás arra, hogy tényleg hiszünk a fejlődésben. Motorikusan dinamikusabb, de azt majd mindjárt megnézzük, mondjuk most ugye felé az autó másabb, de ez már most jobban elindul, mint az előző. Ebben van tempomat is most már, az előző modellből még kimaradt, úgyhogy hosszú távú utakon ez is nagyon nagy kényelmet fog jelenteni. A meccsek előtt szeretek pörgős számokat hallgatni, és elég jó hangerővel. Úgy gondolom, hogy akkor adja igazán vissza a zene az élményt, hogyha
ha olyan zenéről van szó, hogyha olyan hangerővel tudja az ember hallgatni. Jó van, szép és kényelmesebb, mint a régen. Jó. Gyorsaság, kipróbálod majd? Nem próbáltam. Okay. Biztos gyors. Nyáróta új csapatkapitánya van a MOL Pixegednek, Vadkerti Attila örökségét a nagyharcos Zubai Szabolcs vehette át. Szabi 6,5 évvel ezelőtt igazolt a csapathoz Dunajvárosból, a gyermekkorát pedig előtte Mezőkövesden töltötte. A csupaszív beállott új szegedi otthonában látogattuk meg, ezúttal viszont nem a góljairól és nem is a kézilabdáról beszélgettünk. Tizennégyes volt, amikor eljöttem Kövesdről. Az most már nem most volt. Hát örömmel egyértelműen, hogy most már egy évben kétszer megyek haza szüleimhez. Mondjuk ez általában olyankor, egy karácsonykor és nyáron, amikor vége a felkészülésnek, mert így ezekre az egyfél napokra nincs értelme hazaugrani. Úgyhogy inkább a szüleim szoktak jönni, 2-3 hetente, főleg ilyen jó mérkőzésekre, mint ami tegnap is volt, kiemelt mérkőzésekre, úgyhogy ilyenkor eljönnek és egy hosszú hétvégét nálam töltenek. Hiányoznak, nagyon hiányoznak. Igazából mamámmal találkoztam már nagyon régóta, aki ugyanúgy Kövesdről, akik anyáiktól három házzal Sréhen szembe. Szoktam rá gondolni, persze elég sokat Mezőkövesdre. Most hazajutottam 3 héttel ezelőtt, mondjuk amikor bajnokit játszottunk, vagy 4 hete is volt, már ez nem tudom pontosan. De már nagyon rég volt, most igazából már ezt a Szegedet tekintem úgy otthonomnak, hogy itt szeretnék élni, vagy itt is élek, nagyon megszerettem ezt a helyet. Zubai Szabi most Herbert Gáborék házában él, kézilabdás berkekben több nagyon jó barátja van, a gyermekkori cimborák közül viszont már csak kevesekkel tudja tartani a kapcsolatot. Volt egy nagyon jó barátom, az osztálytársam is volt egyben, ő például Norvégiában él most kint, fogtechnikus és fogász is egyben. Úgyhogy az élet odasodorta. Molnár Feca van még, aki a Kövesnek a csapatkapitánya is. Vele együtt nőttem föl, a mai napig hetente beszélünk, 2 hetente, 3 naponta, mikor, ahogy kijön. És még egy srác van, Nagy Roland, akivel még szoktam tartani a kapcsolatot. Őket tudnám kiemelni, a többiekkel annyira már nem beszélünk, vagy igazából elsodort az élet egymástól. Ki sem találnánk, hogy a nagy küzdő milyen sportot űzött még a sulis korszakban. Bőrkoriztam egy 4 évet vagy 5 évet. Estem, keltem, hál' Istennek csontom nem tört bele, de azért tele voltam ilyen horzsolásokkal, de nagyon-nagyon szerettem görkorizni. Úgyhogy görkori volt nálam, meg bicikli, amivel közlekedtem. A család mindig is fontos szerepet játszott az életében. Nagyon-nagyon anyás voltam, mai napig anyás vagyok. Én kos vagyok, édesanyám is kos. Pont szoktam mondani, hogy van úgy, hogy nem beszélünk 1 vagy 2 hétig, de van úgy, hogy felhív is azt mondja, hogy na mondjad, mi a baj, mert érzem, hogy valami van, tehát nem tudom, ő mindig megérez engem. Legalábbis ő ezt mondja, hogy érezlek, fiam, de rá is szokott hibázni. 80-90%-ban mindig a dolgokra látja rajtam, látja bennem. Jobb a kézlabdás életben nem lehet tudni, hogy hova költöző, hol játszol, nem hol játszol, ugye sok csekk, meg ilyesmi van. Fizetendő, ilyen lekötések, stb. Most, amíg Újvárosban voltam, 2 helyen laktam, az egyik fel ide ment, a másik fel ide ment, ide jöttem Szegedbe, egy harmadik csomag ide jött, utána átköltöztem, akkor ide is jött, oda is ment. Az egészet beszüntettem, és minden egy helyre megy Mezőkövesdre. Úgyhogy édesanyám egyben a könyvelő, mi is, ha lehet ilyet mondani, és akkor ő intéz nekem mindent, hogy minden csekk, levél, adminisztrációs dolgok egy helyre menjenek, és akkor ő tartja ezeket a dolgokat kézben. Zubai Szabolcs az elmúlt 15 évben rengeteget küzdött az éppen aktuális ellenfelekkel a védőfalban. Azt mondja, hogy a harcosságát édesanyjától örökölte. Anya nagyon visszafogott meccset, és úgy szeret nézni, hogy egyedül például, hogy mit tudom én, tesómi faterék arrébb üljenek tőle, és akkor ő egyedül szeret, nem ez az ordibálós fajta. Nem is mond semmit, csak ha megkérdezem, mert mindig meg szoktam kérdezni, hogy anya, mi volt a véleményed, hogy láttad, mint láttad, akkor elmondja, de egyébként ő nem szól bele, hál' Istennek a dolgaimba. 14-15 évesen is felnőttként kezelt, meg szerintem egy elég korán érő srác voltam, úgyhogy nagyon-nagyon jó kapcsolatom vele, és ezt tőle örököltem szerintem. Édes testvére Gábor is kézilabdázott, de sérülése miatt már nagyon korán abba hagyta a játékot. Itt nagyon megfogta ez a
négyszer vagy ötször műtötték, nem is tudom pontosan, keresztalagra, meg volt három porc is azt hiszem, meg már az egyik combját szét kellett vágni, hogy innen vegyenek ki egy négyfélű combi zomba egy darabot, ezt be tudják rakni az elszakadt keresztalagi helyre, tehát ez a dolog nagyon megfogta őt. Ráadásul nagy csoportos kora óta kézilabdázott, tehát a vodás kora óta, és így az álmát ugye fel kellett adni, volt egy 3-4 év, amikor nagyon-nagyon kereste magát a világban, hogy hol lesz, mi lesz. Ugye az ember próbálta akkor simogatni, nem jött be, akkor összevesztél vele, hát ki kellett tapogatni, hogy melyik út lesz a jó. Aztán Istennek megtaláltuk, és most Istennek a legfontosabb az, hogy ő megtalálta saját magát és a boldogságát. Így, hogyha nem kézilabdázhat, akkor a kézilabda körül akart maradni mindenféleképpen, és most gyerekekkel foglalkozik Dunaújvárosban az akadémia rendszerben. Zubay Szabolcs egyenlőre nem tervezi a pályafutása végét, jó erőben érzi magát, a csapat erőssége. A kedvünkért felelevenített egy régi dunaújvárosi sztorit abból az időből, amikor még Rosta Miklós és Kemény József is a csapattársa volt. Mikor beléptem először a felnőtt öltözőbe, és a Miki meg a Kemény Józsék ott voltak, 17 voltam, és nem is tudom most, hogy a Józsi mondta, vagy a Miki, de az egyikük mondta, hogy most nagyon ki fogsz nevetni, amit mondok, hány éves, és vagyis mondtam neki, hogy 17 éves vagyok, és mondta, hogy akkor élvezzék ki minden pillanatot, mert ma holnap 30-35, és vége a kézilabdának. Persze egyértelműen magam úgy voltam vele, hogy na, én csak 17 vagyok, miért mondja ezt, meg mire, és 31-ből most én mondom ezt a Bálintéknak, hogy ma holnap vége a kézilabdának. Tehát ez a tizen, nem is tudom hány év, ez így ment el. Egy újabb alapozás, egy újabb év, nincs is időd ezeket felfogni, mert annyira hétről hétre mérkőzésből mérkőzésbe mész bele, hogy csak pörög a dolog, és vége egy, megint egy szezonnak, kezdődik megint egy szezon, mert nem akarom, hogy vége legyen. Nézzük eddig a Bajnokok Ligájában a szegedi eredményeket. Az első mérkőzésen hatalmas csatában 31-30-re győzött a MOL Pik Szeged a Kielce ellen, utána Skopjeban 28-25-ös vereséget szenvedett, majd egy felejthetetlen mérkőzésen a Barcelona az újszegedi sportcsarnokban 30-28-ra legyőzte a szegedi együttest. A B csoportban három fordulón vannak túl a csapatok, egyetlen 100%-os együttes van, a macedon Várdár 3 győzelmet aratott, a második helyen a német Löwen, a harmadikon a címvédő spanyol Barcelona található. A hatodik helyezett a MOL Pik Szeged 3 mérkőzésen, 1 győzelem és 2 vereség a mérleg. Nézzük a további programot, október 11-én 16 óra 50 perckor Dániában, a Kolding otthonában lép pályára a MOL Pik Szeged, október 17-én egy újabb idegenbeli kiruccanás vár Juan Carlos Pásztor fiaira, ekkor a német Reinekkár Löwen otthonában 17 óra 30-kor csatázik. Legközelebb hazai pályán október 24-én a nagy rivális a Montpellier érkezik az újszegedi sportcsarnokba. Ez a mérkőzés 17 órakor kezdődik. És akkor nézzük, hogy melyik volt az elmúlt egy hónap legszebb jelenete. A helyszín ismét az újszegedi sportcsarnok, a MOL Pik Szeged Vác mérkőzésen egy parádés védéssel jelentkezett Piotr Visomirski. Élmény volt nézni ezt a bravúrt. Épés gyanús volt. Visomirski! Egy újabb nagy bravúr! Ebben a hónapban is lesz játék a Pikkedben, a kérdésünk itt olvasható, melyik csapatot győzte le az idei Bajnokok Ligája sorozat első fordulójában a MOL Pik Szeged együttese. A helyes válaszokat a hónap végéig október 31-én évfélig várjuk. A képen látható e-mail címre, a nyereményünk pedig egy Pik ajándékcsomag lesz. Ez fér bele a mai Pikkedbe. Ne feledjék, jövő hónapban is jövünk. Köszönjük a figyelmüket, a viszontlátásra! A viszontlátásra!